On the beat, so twerk it, bitch. Na, üdvözletem mindenkinek ismét, akkor itt vagyunk az ott FIFA 15-tel, és akkor játsszuk le ezt a barátságos mérkőzést. Hát nem tudom, hogy mennyit lehet itt cserélni. Hát a barátságos mérkőzés, akkor remélem, hogy mindenkit fel tudok majd vinni a pályára. Csereként is, meg mindenhogy. Hát Gaia sajnos nem fejlődött, maradt 75-ös, de ez most nem baj, nem számít, mert amúgy igen jól játszik, tehát semmi kifogásom nincs ellene. Csak azt nem értem, hogy miért nem fejlődött. És simán már meg lehet neki a 76-os értékelés. De hát nem értem ezt a izét, hogy miért nem lehet. Hú, nem sok amúlt. Na, menjünk tovább. Kezdődik is a mérkőzés. Az most komoly volt? Gyerekek, az komoly volt? Jól olvastam, hogy Gyurcsó? Vagy csak én láttam valamit rosszul? Hát ez mekkora lenne már? Bayern ma igazol? Várjál, mindjárt ott írják, ott nem. Müller, Roglan, Riveri, Oscar, Gyurcsó! Hát ezek megvették a Gyurcsó, gyerekek. Most nála van a labda. Hát mi? Hát mi ez? Lehet igazolni magyar játékosokat? Az hogy az Istenbe? Mert lehet, hogy free agentben vannak ők páran. Jó, hallod ezt, nem volt semmi. Istenbe. Beadás, ott van Gyurcsónál a labda. Jó, csak szöglet. Az labda volt. Ribéry fogja beadni. Jön is a labda, és Hart lehúzza. Hibokke. Még itt izé hátul cselezgetek Bélel. Úgy is eljutott, hál' Istenre, az a labda. De bakker, hova viszed bele? Royce. Labda, és ezzel most akkor dobhatunk. Gaia kapja vissza, Gaia. Az kéz! Hát nem hiszem, ahogy nem fújja le. Nem érdekel, vége lesz a videónak, megmutatom nektek, hogy be van állítva, hogy a kezezéseket lefújja. Bél indul, kapja labdát, Bél, visszahúzza a Bél, rátekeri, Aguero, belövi. Ki a kapusuk a mű, Courtois? Minden úgy, mint úgy néz ki. Nem látjuk. Bél lövését hárította. Na, mondom, az a Courtois. Ugye a kapus. De pont Aguero elé pattant rabba, aki onnan nem kimélte meg, és belőtte. Aguero se onnan sem szokta kimélni a kapusokat. Mindig be szokta lőni, kimélve még onnan. Gyurcsó. Lám. Hát azért bakker egy Gyurcsót megvesz a Bayern. Azért ennyire ne haladjunk már a jövőbe. Gyerekek. Hát ez mekkora? Gyurcsó. Ott egy lövés, amit valahogy blokkoltak. Pontosabban eltörte a labdát a lövő játékos. Aguero labdával. Megállította. Ó, oh, Vidal, szélszerelés. Bél. Bél, jobbal, hoppá, Courtois. Vidal! Megint Courtois.
Ember! Vidámos helyén! Mekkorát lő! Royce! Megforgatja a ellenfelét, Royce még mindig! Kirúgják előle! Gaia! Hoppá! Sűrközés az! Belefér! Rálőjük onnan is! Tényleg volt, akkor jól láttam pontosan is. Többször nem mondom, hogy ezt tényleg kurta, mert nagyon is idősítem. Hopp, Sterling. Hoppá, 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 hoppá. Hopp, én meg rácsúszok kurtára véllel sajnos. Véletlen volt. Ugyanak. Aguero, elrúgják előle. Rod volt az, Rod, de nem tudsz ki ez. Ez eddig is ott volt a Bayernnél, vagy most vették itt meg a karrierbe. Nem tudom. Aztán Aguero labdát kap. És legurítja, de nem érkezik Ben Sterling. Most azt is lehet mondani, hogy Sterling rossz helyre érkezett, azt is lehet, hogy a passz jött rossz helyre. Isco, középre megy a lövés. Kirúgás, és megint pontosan emberhez ment, pontosabban Gyurcsóhoz. Na, dobható most a Bayern. Hoppá, hoppá! Ott egy lövés! Hoppá, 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 még csak hoppá, hát mondjuk hoppá, hoppá. Danilónak gurítja le Hart. Bél! Ez igen. Ó, Bél, hoppá! Ennyi volt. Danilo, szépen tovább. Aztán, mintha ő lett volna szabálytalan. Vagyis hát miután elvesztett a labdát, kicsit szabálytalannak tűnt Danilo, de hát a vizet, hogy nem fut semmit. Tehát ezen semmit szabálytalan volt, vagy sem. Most már lényegtelen. Ez a vége az első félidőnek. Remélem hallottátok a motort. Meg kintről valamit hallani lehetett. Hát nem tudom, hogy mikrofon mennyire érzékelte. Gyurcsó, micsoda erőszakos Iscóval szemben. Hát ez igen. Ahhoz képest. Ó, bakke. Na azért mi jövünk? Föltartott a csicska. Bél. Sterling. Aguero kapja rablát, Aguero! Átemelni nem tudja átemelni! Hurta már majdnem, hogy elcsúszott, vagy becsúszott. De azt hiszem ott maradt a keze. Az a jó nagy kéz. Azok a hosszú karok. Aguero átveszi a labdát is. Két ember között elviszi. Az utolsó menet nem tudja, és ő szabálytalankodik. Ribéryvel szemben. Szabadrugással jöhet. Bayern. Kurta passzolta le a labdát. Ez pedig elég veszélyesen volt. Így elég vesztette a Manchester City. Már lett be a második fél, úgyhogy kéne cserélnünk. Mennyit lehet most cserélni? Én akkor letesztelem a Vargas-t, felviszem Aguero helyére. Akkor kapust is cserélünk. Hát remélem, hogy lehet azért többet is, de erre. Na, akkor itt vannak még ők, akiket most újonnan hoztunk. De nem már, hát ezt nem hiszem el. Hogyha ez barátságos mérkőzés, akkor miért csak hármat lehet cserélni? Valóságban ez... Ez pont, hogy nem így van, de... Mert ott meg bármennyit lehet. Van, hogy még ilyen kupákba is izé. Nem, az oké, hogy nem. Az oké, hogy nem lehet bármennyit. De nem hármat, hanem ott azt hiszem ötöt, hatot. Lehet cserélni. Há? Itt is nézve, barátságos meccsen mi volt a izébe. És az is valamilyen kupa. Amerikában. Ott a Manchester United Barcelona mérkőzésen, ott az is mi volt?
Van Hal lecserélte az egész csapatot. Azért, mert az barátságos meccs. És ez is az, de itt meg lehet hármat cserélni. Aztán sokra megyek velük, hogyha nem tudom, hogy lehet eszelni az összes játékost. Az összes új játékost. Hát nem hiszem el már. Ja, amúgy nem tudom, hogy szerintem Nasrit megtartom, és Jesus Navas pedig eladnám, és akkor úgy lenne esélye a Sergi Robertónak, hogy fölkerülhetne a cserepadra, kicsit szalaizna. Na most már talán megjavult, és nem akar laggolni többet. Gyurcsó lövését blokkolt a Vidal. Danilo volt a bocsánat. Vett egy szöglet. Hát, szívvel lehúzta. De majd megint van. Royce. Vargas. Vargas oldulna meg. Szerintem lepasszolja a labdát, Sterling még mindig tovább pattan a labda, úgy kerülöd a Bélhez. Bél! És fölé tekeri. Fölé szállt Gareth Bale lövése. Kurtának nem kellett beleérnie. Iszkó tovább Vargas. Vargas megcsinált egy... Hát nem tudom, hogy sem volt vagy sem! Royce pedig buktatják. Aki ismét ugye a Bayern ellen lépett pályára legutóbb a Bundesligában. Tehette meg ezt. Bale innen úgy ráküldöm most. Várjál csak. Na, kb. A felénél van, akkor most jó. Nem. De akkor miért a kapushoz megy oda? Nem hiszem el. Balhátvéd Johnny most letámadja Jerome Boatenget. Aki aztán kicsélezi, vagy próbálja kicsélezni. Aztán sikerül végül is elvinni a labdát. Úgyhogy nem vették el. Jújjúj! Ó, nem látta a spori. Előszabát sejtett, úgyhogy... Jó ez. Lám. De Lám igen, hogy sem, szerintem. Hoppá! Ki az? Remélem nem Gyurcsó. Pizarro a gólszerző, egyenlít a Bayern München. Hát ezt nem kellett volna bekapni, de... Jó, gyöngébeket hoztunk föl, szóval... Annak is szerepe van szerintem. Bár nem olyan túl sok, de... Attól még azért egy Jaguarot lehoztam. Ez 11-es! Sterling lepattan a védőről, aki úgymond föltartott és Schweinsteiger. Aki most már a Manchester United játékosa hivatalosan is. Puff! Hát! Oda is rugott. Ezt mondjuk inkább ütközésnek. Bale! 11-esben megszerezheti első gólját. Úgy, ahogy én lövöm. Na lássuk, mit csinál Gareth Bale. Belövi! Megint vezet a Manchester City. Isco pedig fölemeli Bale-t. Gyert csapatban voltak, szóval nagyon jó köztük az összhang. Nagyon összehaverkodtak, és most már itt a Manchester City-ben még jobban összeszoktak. Egy éve itt vannak mind a ketten. Már egy éve még nem hiszem. Hopp! Bizarro, most nem szabad gólt lőni. Jó, az labda volt. Ők erre nem kapnak tüzit, mert ez labda. Vargasnak sikerül egy gólt lőni, oly mekkora mentés fel is Steiger, hát ezt nem hiszem el. Jó, az meg les. Bizarro lesen volt, mert lesérül. Dobjuk ki a labdát, azt cseréljék le. Cseréljétek le. Nem cseréltek. Ó, köszi! Szép volt. Na? Vargas! Ott lehet a lehetőség, Vargas előtt, Vargas! Visszahúzza a labdát és Courtois! Kivédi! Nem akartam azt mondani, hogy Vargas kihagyja. Mert ebben Courtoisnak nagyon nagy szerepe volt, hogy ezt kivédte. Hummels! Nem sokat ért labdába, Hummels! Fölrúgják! Ezek szerint ez labda volt.
Hát a vezető ezt már nem fújta be szabálytalannak. Egyébként Vidal meg pont a Bayernbe ment. Szóval most ilyen olyan játékosok meccsi, akik pont a másik csapatba mentek. Vagyis hát nem úgy, hanem hogy nem ezekből a csapatokba értek át. De Schweinsteiger itt most védőt játszik, vagy mi van? Már már nem először mentett kb. Utolsó emberként. Az utolsó előtti. És ott eléggé a hátvéd pozícióban van. Na, most ki lazul a Bayern védelme. Sterling. Labdát veszített, és akkor most Boateng elindulna a labdával. Jön egy beadás. Ki kéne rúgni onnan. Veszélyesen hátrafelé fejel. Sterling tovább. Vargas nagyon szépen eltolja Vargas labdával. Vargas kap irányába. Vargas még mindig Vargas. Vargas lent, ugye kevés tőle Vargas. És belőli Vargas az első gólját az első mérkőzésén. Eduardo Vargas végigviszi az egész félpályát. Aztán be tudja lőni. Nem tudtak elvenni tőle, pedig szorongatták nagyon. Nem tudtak elvenni tőle, aztán belövi. Ez igen. Eduardo Vargas gyönyörű bemutatkozás, és vége a mérkőzésnek. Háromére legyűrűk barátságos felkészülő meccsen a Bayern. Hú. És akkor egy, két játékos, aki új szerepet kaphatott. Na, Fanginken 80-as, és ennyit kérnek érte. Hát ennyit én nem fogok adni, az biztos. Na, akkor mehetünk tovább a skippelésben, és akkor jöhet egy mérkőzésünk a Chelsea ellen. Hú. Hát ez jó volt. Na, döntő. Ez a Community Shield. Nem tudom, hogy ennek a kupának, vagy nem tudom ez minek, mi értelme van. De hát én ezt skippelem szerintem. Valamilyen döntő. De hát skippeljük. Na nézzük. Bakker. 3-2 és Hummels lesérül. Hát nem hiszem el. Viszont Baragán gólt szerzett. Na már két hetet kihagy. Ó Istenem. Várjál, kik vannak. Legalább így akkor Baragán. Most közép hátvédként fog majd szerepelni. Meglátjuk, hogy fog muzsikálni a gyerek. Na, következő mérkőzésük a Newcastle United ellen fog jönni. Nem fogjátok elvinni. Klisire is jött ajánlat. Mennyi? Hát, Tottenham. Elfogadjuk. Elfogadjuk ezt. Milyen sebb van ott az orcán a képen, hát nem hiszem el. Beszorás hallod. Úristen. Jó, kaptunk 6,5 millió eurót. Hű, gyerekek. Idegenben kezdünk tehát a bajnokságban a Newcastle United ellen. Hát jó meccs lesz szerintem. Ja, akkor most nem felejtem el. Oké, elmentettük, és akkor itt van. Nem ide, hanem itt Game setting, és akkor itt a rules. Itt van. Sérülések on. Lesek, on. Ez a büntetések, tehát az ilyen sárga, piros lap, on. Kezezések, on. Off. Csak 11-esnél. Én nem erre állítottam be, és még ott se adták meg. Így volt beállítva végig. De ilyen, hallod? Semmilyen kezezés nem fújt le. Hát nem hiszem el már. Na mindegy. Nem fontos.
Ennyi volt akkor ez a videó. Következő videóban a Newcastle-le fogunk játszani idegenben, tehát ott jó lenne nyerni. De hát nem lesz olyan túl könnyű dolgunk, szóval haltanunk kell. Na, akkor én búcsúzom tőletek. Ha tetszett a videó, akkor azt jelezzétek egy lájkol és egy feliratkozással. Én pedig köszönöm a figyelmet. Én nem voltam. Sziasztok! You got to...